Szép jó reggelt kívánok mindenkinek, folytatjuk a mokkát, méghozzá, ha már itt a hévízről jelentkezzük, akkor ezen a héten úgy döntöttük, hogy bemutatjuk önöknek a hévíz különlegességeit, nevezetességeit, és itt ül velem szemben Agárdi Szilvi, aki szintén az, biztos emlékeznek, ő Pál Dénessel a Voice-ban egy feledhetetlen páros alkotott, most saját lábára állt, sőt, saját dalt is készíti most. Jó reggelt kívánok, Szilvi! Jó reggelt De mindenkinek! készül a dal? A dal már el is készült. Miről szól az a dal? Milyen a hangulata? A dal címe a Boldogságod megtalál, és hát ez egy vidámabb dal. Ugye megszokhatták a nézők tőlem, hogy kicsit lírai egyéniség vagyok, és ezzel egy kicsit újítottam én is. És egy kicsit vidámabb irányba elvittük a dalt. Mert... Hát vidám lány vagy. Hát. Igen, abszolút, és ezzel el szerettem volna mesélni, hogy én nem vagyok szomorú típus, és a refrén is ezt igazolja, hogy a boldogságod megtalált, tehát erről szól.